Kisegítse a szem. Tessék, alszik is, tekintelek. Ideütött az azdája. Mozoghasznozni, ez A videófelvétel. lábát, figyelj csak Bogi, a lábát, az alsó lábát így húz ki magad felé. A felsőt. Úgy hagyja. A felsőt húzd magad felé. Bogi. Te morog. Van Adi, megijedtél, morog. A Nem felső szereti a fényt. hátsó lábát. A bal már meddig. Bevágott. Ez a kis véremet, figyelj. Azért mondtam, hogy vigyázzatok az óratokra, mert leharapja. Kis véret, nézd ma oda. Törte a lábát neki, és ez nem tetszett neki. De most visszanézett rá, hogy piszkálja tovább. Bántottak? Lefényképezted a vadász, Megy a videó. a vadat is? Aha. A vadot? Tényleg videó. Na, Szulák Andrá, elváltoz már megint boldog. Nem vált, hát